25 évvel ezelőtt Búzás Péter polgármestersége mellett az akkori városvezetés úgy döntött, hogy Makovecz Imre tervei alapján teljesen új szolgáltatásokkal megtöltve újítják meg a fürdőt. Akkor még nem lehetett tudni, csak sejteni, hogy ez egy olyan változást hoz Makó életében, mely hosszú évtizedekre pozitív irányba határozza meg az itt élők életét, fogalmazott magazinunk vendége, majd hozzátette. Azóta beigazolódott, hogy a Hagymaváros jól tette, hogy a turizmus irányába indult el, és nagyon örül annak, hogy az általuk lefektetett alapokra a 2014-ben újonnan felállt grémium tovább építkezett. Mérhetetlen örömmel tölt el, hogy mind a polgármesterasszonyban, mind a testületekben, mert most már nem csak egy testületről van szó, meg volt az a bölcsesség, hogy nem kerestek egy másik utat, ha rátalált Makó a mai napig helyesnek tűnő megoldásra, az új iparágra, a turizmusra, hanem tovább mentek, tovább mennek ezen az úton. Úgyhogy én ennek nagyon örülök, köszönöm szépen ezt nekik. Én emlékszem arra, hogy ugye timsózni kellett a fürdőt. Tehát akkor nekem nem volt olyan ember, akihez oda tudjak menni, hogy hát most akkor van 3,5 milliárdunk, 4,6 a legolcsóbb árajánlat, de 5,2-es is van, hogy most akkor kéne még egy kis pénz hozzá. Hál' Istennek most van kihez oda menni. Tehát van egy olyan országgyűlési képviselőnk, aki történetesen régebben is kormánytag volt, most is kormánytag, és azt mondtam ott akkor, amikor megköszöntem a kitüntetést, hogy a szükséges pénzt, én most ezt úgy teszem igazából helyre, hogy ami pénz ennek a városnak a boldoguláshoz köl, azt a pénzt, ha megértették vele a célt, akkor az országgyűlési képviselőnk Lázár János az hozni fogja. A volt polgármester arról is beszélt, hogy manapság már annyival könnyebb a helyzet, hogy látszik az, hogy egyre többen igénylik a turizmus nyújtotta magas színvonalú szolgáltatásokat, és meg is fizetik azt. Azonban rámutatott arra is, hogy nem szabad hátradőlni. Szakemberek bevonásával tovább kell gondolkodni azon, hogy hogyan aknázhatóak ki még jobban a kínálkozó lehetőségek. Nagyon fontos, hogy a fürdő üzemeltetése rendben legyen. Nagyon fontos a tisztaság. Nagyon fontos, hogy azok a vendégek, akik a szomszéd erdélyi területekre, a román nemzetiségek úgy döntek, hogy ide jönnek hozzánk és ide hozzák a pénzüket, azokat megtartsuk, és őket akkor tudjuk megtartani, hogyha jobb az a szolgáltatási színvonal, amit itt kapnak. Ez a turisztikai attrakció ez olyan, hogy mindig kíván valami újat. Tehát mindig foglalkozni kell azzal, hogy na akkor most merre megyünk tovább, merre előre, stb. Stb. Úgyhogy a mostani vezetés nem törheti le a kezét, nem engedheti el az ügyet, keresni kell, kutatni kell, mi lesz a következő attrakció, merre bővül tovább a fürdő. Búzás Péter azt is megjegyezte, hogy nem csak rövid, hanem közép- és hosszú távú tervének is kell, hogy legyen a városvezetésnek, de ő biztos abban, hogy ez már megvan a fejekben, és hogy a megvalósítás sem várat már sokáig magára.